Köszöntöm nézőinket, Önök a Pannon Televízió híradóját látják, Acél Réka vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Szijjártó Péter lakossági fórumon vett részt Pécsen. Ukrajna Európai Uniós tagsága volt a beszélgetés fő témája. Életveszélyes és egészségre ártalmas termékek, konzultáció a pocsék áruk kiszűréséhez. Kutatás, fejlesztés, hasznosítás, innovációs napok Pécsen. Országos gyermekszínjátszó találkozó, a vármegyei fordulót Pécsen tartották. Szijjártó Péter a Vox 2025 országjáró fórum során érkezett Pécsre. A lakossági fórumon Ukrajna Európai Uniós tagsága volt a fő téma, melyről a magyar emberek fognak dönteni. A külügyi tárca vezetője fél éven belül a második lakossági fórumát tartotta a Baranyai vármegye székhelyen. Teltház előtt zajlott a Vox 2025 országjáró fórum a Pécsi Református Gimnázium sportcsarnokában. Szijjártó Péter egyenesen Svájc fővárosából érkezett a pécsi lakossági fórumra. A külügyi tárca vezetője, Hoppál Péter országgyűlési képviselő meghívására jött Pécsre. A fórum arról szól majd, hogy Magyarországnak milyen pozíciót kell elvállalni az előtte álló súlyos kérdésekben, mondja Hoppál Péter. A legfontosabb kérdés az, hogy a háború vagy béke vonzásában és ellentétpárjában vajon merre megy Európa, és hogy a normalitásnak lesznek-e újabb partnerei, mint ismeretes, az amerikai tárgyalások sikeresek, számos országban miniszter úr személyes közreműködésével nagyon komoly erőlépések történtek, és a békekoalíció egyre gyarapodik, de kérdés azért nekünk fájó ez a szomszédos háború, hogy vajon merre mennek ezek a folyamatok, és hogy az Európai Uniós integrációnak ez az erőltetett, felgyorsított volta, ami egyébként elég szemtelenség mondjuk Szerbiával szemben, akik évtizedek óta készülnek erre, és csatlakozási fejezeteket kellett lezárniuk és végig szenvedniük. Ehhez képest egy ilyen rapid eljárást volna hivatott az Európai Unió támogatni. Ebben is van nekünk véleményünk, és erre szólítjuk fel a magyarokat, hogy ebben felelős döntést hozzunk. Úgyhogy erről fog szólni a mai fórum. Az elmúlt napokban Volodymyr Zelenszky Ukrajna elnöke bejelentette, hogy a magyar emberek többsége támogatja Ukrajna csatlakozását az Európai Unióhoz, mondja a külügyi tárca vezetője a sajtó képviselőnek megtartott tájékoztatón. Hát egy nagy szerencsénk azért van, hogy nem Volodymyr Zelenszky, hanem majd maguk a magyar emberek eldöntik, hogy ők mit akarnak, nem Ukrajna elnöke, hanem a magyar emberek fogják meghozni az arról szóló döntést, hogy Ukrajna csatlakozhat-e az Európai Unióhoz, vagy sem. Azt értjük, hogy a Tisza párt támogatja Ukrajna Európai Uniós csatlakozását. Értjük ezt, hiszen a Tisza párt Európa legukrajna barátabb pártcsaládjának, az Európai Néppártnak a tagja. Értjük, hiszen a Tisza párt Manfred Webernek a beosztottja, márpedig Manfred Weber Európa legukrajna pártibb politikusa is egyben. Hozzátette, egy extra gyorsítósávot festettek fel Ukrajnának Brüsszelben, melynek két következménye mindenképpen lenne Magyarországra nézve. Egyrészt sok tízezer ukrán munkavállaló, vagy akár sok százezer ukrán munkavállaló árasztaná el a magyar munkaerőpiacot, elvéve a munka lehetőséget sok tízezer vagy sok százezer magyar embertől. Az ukrán maffia, a hírhedt ukrán maffia pedig átjáróházként használhatná Magyarországot. Mi itt Magyarországon egyiket sem akarjuk. Mi nem akarjuk azt, hogy több százezer ukrán munkavállaló árassza el a magyar munkaerőpiacot, nem akarjuk, hogy az ukrán maffia átjáróháznak használja Magyarországot, és hogyha az emberek ezt nem akarják, akkor ezt nagyon egyszerűen meg is akadályozhatják azzal, hogy a Vox 2000 szavazáson részt vesznek, és világosan elmondják a véleményüket erről a kérdésről. És ami a magyar emberek álláspontja lesz, mi azt fogjuk képviselni Brüsszelben. A külgazdasági és külügyminiszter a lakossági fórum előtt egy gömbkőrisfát ültetett a Pécsi Református Gimnázium udvarán. Magyarország kormányának célja, hogy egyetértési pontokat hozzon létre a magyarok mindennapjait meghatározó kiemelt ügyekben, hangzott el a baranyai kormányhivatalban kedden. A közelmúltban a fogyasztóvédelem kérdésében indult online konzultáció, amely során egyebek között a fogyasztókkal szembeni tisztességtelen kereskedelmi gyakorlatok felszámolásáról,
Az online csalások elleni fellépésről és a légiutas jogokkal kapcsolatos szabályozásról is elmondhatják a véleményüket a polgárok. Bemutatót is tartottak a pocsék árukból Pécsen. Gyerekjátékok, jelmezek, kisgépek, hajszárítók, egyéb elektromos eszközök, szájmaszkok találhatók a kitett tárgyak között a Baranyai Kormányhivatalban. Fogyasztóvédők hozták össze ezt a sajátos gyűjteményt. Ez a mi kis pocsékárunk fórumának nevezett gyűjteményünk, amit általában vásárokról, távol-keleti üzletekről gyűjtöttünk be. De a multiknál is találtak már hasonlóan pocsék minőségű árukat, mondja az ügyintéző. Ezek a tárgyak életveszélyesek vagy ártalmasak az egészségünkre. Ilyen például ez a karácsonyi égősor. Ezek egyébként könnyen felismerhetők arról, hogy egy ilyen teljesen szabványtól eltérő dugasszal és egy nagyon vékony vezetékkel rendelkeznek, különösebb rögzítéssel nem rendelkeznek a csatlakozók, általában tűzveszélyes és áramütésveszélyesek. A játékokban olyan anyag van, ami rákkeltő, a jelmezek könnyen kigyulladhatnak, de ez a hajszárító is. A szájmaszkok pedig átengedik a kórokozókat, hamis minősítéssel látták el ezeket. Éppen az ilyen esetek miatt indult fogyasztóvédelmi konzultáció online hazánkban. Azt gondolom, hogy egyedülálló a maga nemében, és a széles körűséget értem a témaköröket tekintve, a 12 kérdéskör témaköreit érintően, illetőleg azt, hogy a teljes fogyasztói, állampolgári véleményeket várjuk országosan. Egyébként a technikai információval éljek, akkor a fogyvéd.kormány.hu oldalon, mely május 23-ig tölthető ki a konzultáció. A 12 kérdés több témát érint, amivel naponta találkozhatunk mindannyian. Kezdve az online vásárlástól, a termékbiztonsági szabályokon át a légiutas jogokig, és akár a fogyasztói tudatosságig tartalmazza mindazok a kérdésköröket, amelyek elsősorban és a mindennapjainkat érintik. Azért fontos, hogy minél többen kitöltsék ezt a fogyasztóvédelmi konzultációt, és így önökön keresztül is erre sarkallok minden fogyasztót, minden állampolgárt, mert fontos nekünk, hogy lássuk, hogy hol vannak azok a beavatkozási pontok, fókuszpontok, ahol még fel kell lépni az államnak. A baranyai főispán elmondta, hogy új területként jelent meg a repülés a helyi fogyasztóvédőknél. A Pécs-Pogányi repülőtér mióta nemzetközi járatokat fogad és indít, nekünk ott ügyfeleink az utasok, és sajnos tapasztaltak elégedetlenséget, és vizsgáljuk azokat a bejelentéseket is. 4 ilyen ügy van folyamatban. Az utasok a járat késését kifogásolták és kérnek kártérítést ezért. Horváth Zoltán 2 témát emelt még ki. Bio-ökotermékek témaköre, rengeteg ilyen feliratot látunk ezeken a termékeken, meg vagyunk róla győződve, hogy egészséges terméket vásárolunk, aztán kiderül, hogy nem így van. A másik pedig a 400 négyzetméternél nagyobb kereskedelmi egységekben az üvegvisszaváltók problematikája. Mindannyian látjuk, hogy egyébként nem feltétlenül abban a volumenben jelennek meg ezek a visszaváltók, mint ahányan szeretnénk. Sokszor van, hogy sorba állunk, mire odaérünk, megtelt a kuka, mit csináljunk az üvegekkel. A konzultáció mindenre rákérdez, amit én az előbb említettem. A kormány még inkább erősíteni akarja a fogyasztói igények megjelenését a termékek, szolgáltatások vásárlásánál. Ezt jogszabályi változtatásokkal teheti meg, amihez fontos megismerni a vásárlók véleményét. Ezért fontos kitölteni az online konzultációt a főispán szerint. Rövid hírekkel folytatjuk a híradót. A kormány szerdán tárgyalhatja, csütörtökön pedig várhatóan elfogadhatja azt az előterjesztést, amely árréskorlátozást vezetne be a háztartási cikkeket árusító boltokban május közepétől szeptember elejéig, jelentette be a nemzetgazdasági miniszter kedden Facebook oldalára feltöltött videójában. Az Európai Bizottság új javaslata alaposan felforgathatja a hazai autósok életét. A tervek szerint a 10 évnél idősebb autók és járműveknek évente kellene kötelező műszaki vizsgát átesniük. A cél a közlekedés biztonság javítása és a környezetszennyezés csökkentése, ám a lépés komoly hatással lehet a magyarországi autóparkra, amely az egyik legöregebb az Európai Unióban. A jövő technológiái és a tudományos és üzleti kapcsolatok fejlesztése áll az idei innovációs napok fókuszában a Pécsi Egyetem szervezésében.
Az első napon a mesterséges intelligencia hasznosításának lehetőségeiről tartottak előadást, pódiumbeszélgetést. Az eseményen lehetőséget kapnak a kutatás, fejlesztés és a gyártó-hasznosító cégek képviselői a személyes megbeszélésekre is. Az eseménynek a Tudásközpont ad otthont kedden és szerdán. Bemutató standok sorakoznak egymás mellett a Pécsi Tudásközpontban. Itt tartják kedden és szerdán az innovációs napokat az egyetem szervezésében. Több mint 380 résztvevő az, aki számít arra, hogy itt újat és valóban innovatívat fog hallani. És azt gondolom, hogy ezt joggal várja el, hiszen mai alkalommal Palkovics László kormánybiztos úr is a mesterséges intelligenciáról fog egy pódiumbeszélgetés keretében más egyetemi ipari partnerekkel együtt beszélgetni, de meg fog jelenni olyan hagyományos terület és téma, amit a Pécsi Tudományegyetem régóta visz, akár health tech, medtech, cleantech vonatkozásokat említve talán benne. A Pécsi Egyetemnek sikert és bevételt jelent, ha az itteni kutatások, újítások hasznosulnak. Ezért alapítottak egy olyan céget, amely segít az ötlettől eljutni a piaci termékig. Egy innovációmenedzselési folyamaton indultunk el, illetve ennek a korszerűsítése közepette állunk, ami azt jelenti, hogy valóban mindenki a tudását tegye hozzá ahhoz, hogy egy új korszerű termék kerülhessen a piacra, ami azt jelenti, hogy a kutató valóban az ő kutatási innovációját tudja ehhez hozzáadni és azzal foglalkozzon, és a hasznosításra pedig külön erre professzionális csapatokat lehessen szerződtetni és elérni az egyetemen. Örömmel szolgál az, hogy erről be tudok számolni, hogy ezek a folyamatok elindultak, és az egyetem már egy önálló tulajdonban lévő vállalaton keresztül tudja ezeket a fajta folyamatokat megvalósítani. A mesterséges intelligencia megjelenése a mindennapi életünkben a figyelem középpontjába állította ezt a technológiát. Az első napon erről tartott előadást, illetve pódiumbeszélgetést a területért felelős kormánybiztos. Ilyen méretű technológiaváltás, de mint ami egyébként most a mesterséges intelligenciát és ennek a különböző leképeződéseit jelenti, hogy amikor erről beszélünk, akkor hogy mindenkinek van valami képed, azért nagyon sok mindent jelent. Ez gyakorlatilag jelenti a digitális eszközöktől kezdődően, amit a napi munkákban használunk a számítógépünkön, a mobiltelefonunkon, az eszközeinkben lévő mesterséges intelligenciát, ami az autókban, a robotokban megjelenik, de egészen odáig, hogy itt már önmagában is létező entitások, ügyek fognak tudni megjelenni. Szóval innentől kezdődően gyakorlatilag egy egyetem, különösen egy tudományegyetem, de minden területtel kell, hogy foglalkozni. Ezt tekintettük át 2 héttel ezelőtt is. Palkovics László elmondta, hogy felkeresi az ország különböző egyetemeit, kutatóbázisait, cégeit, hogy felmérjék, a különböző szereplők hogyan kapcsolódhatnak az MI hasznosításához. Ma már a termelési folyamatok egészét ez a technológia uralja, de az egészségügyben is megkerülhetetlen a mesterséges intelligencia. Akár a leletező orvos tevékenységének az egy részének vagy kiváltása, vagy támogatása, de aztán utána az adatalapú orvoslás kérdése, tehát hogy megnézzük az ESZT-ben, hogy milyen múltbeli események voltak, és egyébként hogyan lehet ebből meghatározni a legjobb terápiát, vagy mondjuk a onkológiai betegségnél a gyógyszerkombinációnak az előállítása, vagy az egyre nagyobb mértékben terjedő robotok, például ugye a Da Vinci robot Pécsi Egyetemnek is van ilyenje, de ezeknek is van már az operatőr, már a fizikai operatőr mellett vannak olyan funkciója, amik szintén mesterséges intelligencia alapúak. De a rehabilitációban, a gyógyulás folyamatában szintén használhatók a mesterséges intelligencia alapú technológiák. Az innovációs napokon a technológiai fejlesztési témák mellett találkozásokra is van lehetőség, így a kutatók, újítók, illetve a gyártók, kivitelezők személyesen ismerhetik meg egymás munkáját. A 34. Vörös Sándor országos gyermekszínjátszó találkozót és fesztivált rendeztek Pécsen hétfőn. Az egésznapos esemény Baranya vármegyei fordulóját az Oberon Társulat szervezte a Janusz Egyetemi Színház segítségével. A találkozóra általános iskolás gyerekszínjátszó csoportok nevezhettek be. Ezek a gyerekek nyitottak, kreatívak, beszédesek és bátrak. Minden képességük megvan ahhoz, hogy szerepeljenek nyilvánosság előtt. Ezért a színjátszás terén is kiválóan megállják a helyüket. A legfiatalabbak most lelkes riportalanyok is egyben. Ők a budapesti Szabó Magda iskola másodikos tanulói. Én mindig is akartam játszani egy színdarabba, mert szerintem ez olyan jó, hogy mások előtt fellépni.
és nekem ez tetszett, úgyhogy beiratkoztam. Jobban érted? Én azért, mert nekem is az volt az álmom, hogy egy színpadon fogok lenni, és egy darabba fogok előadni valamit, és meghallottam, hogy az iskolában van egy ilyen drámaszakkar, és úgyhogy beiratkoztam, mert megtetszett. Itt a zsűri nem arról híres, hogy szigorú legyen. Hajó Zsuzsa dramaturg és drámatanár beszélt a zsűrizés feladatáról. Ő személy szerint többek között azt értékeli, hogy a vállalt feladatot hogyan, milyen minőségben adják elő a színjátszó palánták. Nekem mindig az volt a gondolatom, hogy ahhoz képest, amit vállal egy csoport, amit ígér az előadás, ahhoz képest szoktam én zsűrizni. Az első szempontom az, hogy amit vállalnak, azt milyen minőségben, milyen ügyességgel teszik. És hát persze vannak színházi szempontok is, hiszen a nézőt azért mindenképp valahogyan mozgósítani kell, elgondolkodtatni, vagy nevetésre bírni, valamilyen hatást elérni. Úgyhogy ez a másik típusú szempont. Tehát egyrészt, hogy mit vállal, mi történik a gyerekekkel a színpadon, és vélhetőleg mennyire ezt ki lehet találni a próbafolyamatok alatt. Ezek a pedagógiai szempontok, és nyilván amúgy, mint néző, bárki tudja minősíteni, amit látott. Az egésznapos esemény Baranya vármegyei fordulóját az Oberon Társulat szervezte a Janusz Egyetemi Színház segítségével. Mi egyébként ugye az Oberon Társulattal kvázi ilyen önkéntes alapon csináljuk ezt, besegítünk a Magyar Drámapedagógiai Társaságnak, velük is dolgozunk így együtt ebben, mert ők szervezik az országos fordulót. A Baranya vármegyeire egyébként országon kívül is, tehát határon kívül, tehát hogy a horvátországi Baranya megyéből is érkeznek például Eszékről, Siklósról, de főleg nagy rész ugye Pécsről érkeznek ezek a csoportok. A 34. Vörös Sándor Országos Gyermekszínjátszó Találkozót és Fesztivált a Magyar Drámapedagógiai Társaság a megyei és fővárosi partnerszervezetekkel, intézményekkel együttműködve hirdette meg idén. Az eseményről bővebben a Pannon Televízió Pécsi Kör című műsorában értesülhetnek nézőink. Rövid híreink következnek. Már csak 2 hét van hátra az SZIA bevallás beadására. Május 20-án éjfélig lehet átnézni, elfogadni, módosítani és kiegészíteni a dokumentumot. A Nemzeti Adó és Vámhivatal által összeállított dokumentum a legtöbb esetben minden szükséges adatot tartalmaz, de ezzel együtt nem érdemes az utolsó pillanatokra hagyni a tervezet átnézését, hívja fel a figyelmet a hivatal kedden. Pályaorientációs nyári tábort szervez a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara, együttműködve a Baranya vármegyei Szakképzési Centrum technikumaival és a megye gazdasági szereplőivel. Az interaktív programok érintik többek között az informatika, kreatív ágazat, vegyipar, gépipar, vendéglátás, könnyűipar, elektronika ágazatok, a játékos és kreatív foglalkozásokon, céglátogatásokon és tanműhely látogatásokon keresztül ismerhetik meg a gyerekek a szakmák világát. Azokat a gyermekeket várják, akik most zárják az 5., 6. vagy a 7. osztályukat. Első turnus június 23-a és 27 között lesz, a másodikat pedig június 30-a és július 4-e között szervezik meg. A régió híreivel folytatjuk. Jégeső, szél és nagy mennyiségű csapadék pusztított vasárnap Somogyban. Somogyváron egy egész utca sár alá került, Öreglakon pedig beázott az önkormányzat és a művelődési ház, egy kerítést pedig kidöntött a lezúduló sár és esővíz. Hétfőn egész nap a helyreállításon dolgoztak a helyiek. Jobb oldalt a vízgyűjtő területekről lehet látni, és ugyanúgy balról is összegyűjtötte, és az összes vizet azt a Petőfi utcán hozta le. Tehát ez a hatalmas mennyiségű csapadékvíz ebbe a 2 árokba képtelen volt elfolyni, hogy az úton, az árok szélén, bent a portákon mindenhol hömpölygött a víz. Több hónapnyi csapadék zúdult egyszerre Somogyvárra és annak környékére alig 1 óra alatt. A Petőfi Sándor utcát teljesen elmosta. Ma már csak a nagy mennyiségű hordalék és a sár emlékeztetett a vasárnapi viharra. Ez a kis árok, ami itt van jobb oldalt, bal oldalt, igaz, hogy új, de akkora mennyiségű csapadékvízről beszélünk, hogy egyszerűen nem bírja elvezetni a vizet. Egész délelőtt töltötték a zsákokat és pakolták a legveszélyeztetettebb házakhoz a helyiek, hiszen újabb nagy mennyiségű esőt jósoltak hétfőre és a következő napokra. Úgy próbálunk meg, hogy természetesen jönnek a fiúk munkagépekkel,
úgymond utat próbálunk biztosítani a víznek, vagy utat árkot ásni, hogy arra próbáljuk vezetni, amerre elkerüljük a mi feltételezésünk szerint a házakat. De mondom még egyszer, akkora hatalmas mennyiségről van szó, és olyan erőről, ami innétől, hogy mutattam is, megindul a szántásból, hogy nem egyszerű feladat, illetve kipucoljuk az árkokat természetesen. Ezt a felvételt egyik nézőnk készítette vasárnap délután Öreglakon. Ezt a települést sem kímélte az eső, de a jég is nagy károkat okozott. Beázott az önkormányzat és a művelődési ház is. Hétfő délelőtt próbálták a károkat helyreállítani. Az eső onnan jött az erdőből, és itt átment a kerítésen, ott a másik kerítésen kiment, és akkor végigment ott a szomszéd telkeken. Ennek az öreglaki férfinak teljesen kimosta a veteményesét, de a kerítést a betonalappal együtt ki is döntötte a dombokról lezúduló nagy erejű hordalék és a sáros víz. Ami kifért a csőben, nem esett nagyon-nagyon. Jég, szél, nem lehetett látni a szomszéd házat, annyira fújt a szél, vitte a vizet. Magas nyomású mosóval próbálták a sártól és a hordaléktól megtisztítani ezt az utcát, de Öreglak másik felében is okozott kárt a vihar. Jött egy lassú eső, jött a jég, utána jött megint az eső. Meddig ért a víz? Hát idáig, 40 centi, hát így, mondom, itt volt a víz így. A hordalékot rámosta a vasúti sínre, ezt a katasztrófavédők már megtisztították. A védettebb részeken azonban még ma is lehetett jeget találni. A vármegye más részein, például Balatonberényben, Igalban és Gadácson is lecsapott a villámárvíz. Úgy tudjuk, személyi sérülést és jelentősebb anyagi kárt azonban nem okozott. Véget ért a rendezvényekkel tarkított Buzánszky emlékév. A labdarúgó szülővárosa programsorozatot rendezett az aranycsapat oszlopos tagjának emlékére, melynek keretében még az aranyvonat is Dombóvárra érkezett. 100 éve született Buzánszky Jenő, az aranycsapat egyetlen vidéki tagja, Dombóvár leghíresebb szülöttje. A focista születésének emlékére hirdették meg a Buzánszky 100 emlékévet, melyet színes programokkal zártak szülővárosában. Tavaly évelején a sporttanács biztatására döntöttük Dombóvár város képviselőtestületről, hogy megnyitjuk a Buzánszky 100-as évet. Az elmúlt egy évben számtalan rendezvény került megrendezésre ennek jegyében. Nyilván egy köszönetet kell kifejeznem ifjabb Buzánszky Jenőnek, illetve hát a hozzájuk kapcsolódó csomó alapítványnak, akik támogatták. Nyilván büszke vagyok rá, hogy ma a Dombóváron több sportlétesítmény viselte a Buzánszky Jenő nevet. Az ikonikus játékos külön tiszteletére még az aranycsapat mozdonya is Dombóvárra érkezett, hogy méltó emléket állítson a hátvédnek. Sikerült erre a pillanatra szabaddá tenni ezt a Taurus mozdonyt, az aranycsapat Taurus mozdonyát. Ezt éppen egy svájci útból mentették ki, és úgy került ide hozzánk. Ez gépmenetben mindenféle vonat nélkül végigvágtázott Budapesttől Dombóvárig, azért, hogy ezen a rendezvényen tudjon tisztelegni Jenő bácsinak, illetőleg rajta keresztül az aranycsapat emlékének. Az emlékév zárásaként történelme során először az aranypillanatok kiállítást is megnyitották a Tinódi házban. Nagyon örülök neki, hogy ma itt lehetek ezen a kiállítás megnyitón, hiszen úgy gondolom, hogy Dombóvár megérdemelte ezt, hogy végre ez a vándorkiállítás ide eljusson. Buzánszky Jenő életútja nem csak a város, hanem mindenki számára egy követendő példa. Erről beszélt Orbán Attila, Tolna vármegye önkormányzata közgyűlésének elnöke. Nagyon fontos, hogy emlékezzünk arra, hogy honnan indult, milyen körülmények között nőtt fel és hova jutott, és nem utolsó sorban az egész magyar nemzet számára ő egy példaképpé vált, és olyan sikereket ért el, amit annak idején mindenki a magáénak élhetett meg. Buzánszky Jenő, valamint az aranycsapat egykori ereklyéit az érdeklődők a Tinódi házban tekinthetik meg. Itt a látogatók a számos elnyert díj mellett még a játékos egykori edzőcipőjét is láthatják élőben. Híradónk végén baranyai témáink még egyszer röviden. Szijjártó Péter lakossági fórumon vett részt Pécsen. Ukrajna Európai Uniós tagsága volt a beszélgetés fő témája. Életveszélyes és egészségre ártalmas termékek, konzultáció a pocsék áruk kiszűréséhez. Kutatás, fejlesztés, hasznosítás, innovációs napok Pécsen. Országos gyermekszínjátszó találkozó, a vármegyei fordulót Pécsen tartották.
Szerdán északkeleten és délnyugaton lehetnek hosszabb napos időszakok. Kisebb eső, futó, zápor elszórtan előfordulhat. Keleten helyenként megerősödik az északias szél. Hajnalban 6 és 12, délután 15 és 21 fok valószínű. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!